A Keszthely és környéke kistérségi több célú társulás 18 tagtelepüléséből 17 polgármester jelent meg a tisztújításon. Herceg Béla korelnök vezetésével kezdődött meg a tanácskozás, melynek legfőbb napirendje a tisztújítás volt. Dr. Tóth Gergelyt, Keszthely polgármesterét javasolták az elnöki titulusra. A titkos szavazáson 16 igen és egy nem szavazattal választották meg az új vezetőt. Alelnöknek Gyenes Diás polgármesterét, Gál Lajost választották meg. Elkezdődött az aktuális munka is. Az utolsó napirendi pontunk, hogy van-e még kérdés, az szinte annyi ügy merült föl, mint az egész ülésen azelőtt. Szó van itt a reptérről, az autópálya meghosszabbításáról, nagy munkáltató idevonzásáról, illetve szeretnénk egyfajta emelkedő pályára rakni ezt a némileg döcögő kistérséget. Nagy örömünkre szolgált, hogy Hévíz újra beadta a csatlakozási kérelmét. A Keszthely Hévíz kistérség 2007-ben vált külön. Hévíz új vezetése döntött úgy most, hogy ismét csatlakoznak a közösséghez. A testületi döntést követően a társulás polgármesterei is támogatták a bővítést. A tagtelepülések testületeinek is döntenie kell erről. Ha pozitívak lesznek a szavazások, július 1-től lesz teljes jogú tag a fürdőváros. Látható, hogyha egy térség együtt fejlődik, akkor tudnak fejlődni egyénileg is a települések. Ezekben a térségekben vannak húzó települések és kevésbé húzók, de csak együtt tudunk fejlődni, és csak úgy tudunk fejlődni, hogyha egymást segítjük. Hévíz ezért döntött úgy, és én már ezt kezdeményeztem korábban is, hogy Hévíz térjen vissza a kistérségbe, ezt most köszönjük szépen a kistérség polgármesterétől, hogy ezt megszavazták. Az új vezetőség és a tagtelepülések szándéka, hogy bővítsék a kistérséget és emelkedő pályára állítsák a társulást. A tagtelepülések jelenleg szociális és belső ellenőrzési feladatokat biztosítanak a közösségen keresztül. Felmerült, hogy főépítészt is foglalkoztatnának a társulással. Az ülésen elhangzott, hivatala működtetéséhez új társtelepülést keres Zalaszántó, mivel az eddigi partner Várvölgy Balatongyörökhöz csatlakozott.